A Nexus közösség létrejöttéről, a célkitűzéséről, a tagjairól, a céljaik megvalósításáról, a karitatív tevékenységükről és a jelenleg is futó projektjeikről is beszélgettünk Ökrös Dáviddal, a Nexus közösség elnökével. Köszöntelek, köszönjük, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Köszönöm szépen én is a meghívást, és köszöntök én magam és minden kedves televízió nézőt is téged is. Köszönöm. Kérlek arra, hogy mutasd be magát a közösséget, honnan jött az ötlet, az elnevezés. Maga a Nexusnak az ötlete a egyik alapító tagunktól érkezett, hiszen nagyon sejtelmes névben gondolkoztunk. Maga a fő célkitűzésünk az volt, hogy az embereknek a gondolataiban megmaradjon a mi nevünk, és egy olyan idegen szót kerestünk, ami ennek eleget tud tenni, és így jött magának a Nexus szónak az eredete, ami ugye közösséget, egyfajta kapcsolatot jelent emberek között, és igazából ez nagyon jól mutatja a mi tevékenységünknek a fő hangsúlyát is, hiszen mi egyfajta köteléket, egyfajta közösséget szeretnénk kialakítani az itteni Karlszigeti lakosok között. Mi a közösség fő célkitűzése, kikből áll, kik a tagjaim? A közösségünknek három fő célkitűzése van, mert három kurszóban fogalmaztunk meg. Ezek közül az első és a legfontosabb a fiatalság, a fiataloknak a megfogása egy kamacagon. Emellett a környezettudatos szemléletmód gondolkodásnak az elsajátítása és a digitalizációnak a nagyobb keretekben történő kiteljesedése. És mindezt a 10 alapító taggal fogalmaztunk meg, ami ugye az egyesületnek a megalakulásához szükséges létszámot öleli föl. Ezen 10 tag között találhatóak volt tanáraink, illetve olyan karcagi fiatalok, akik szeretnének itt helyben maradni, szeretnének tanulni, új tudást elsajátítani Karlszigon. Ezek között a személyek között, ugye említettem, vannak tanáraink, vannak olyan fiatalok, akik a informatika világában találták meg a helyüket, vannak gazdasági szakemberek, pszichológusok, és leendőbeli jogászok, és természetvédelme foglalkozó szakemberek is egyaránt. Mi a lényeg a ti tevékenységeteknek? A mi fő tevékenységünk és a lényege igazából az, hogy a fiatalokat megtartsuk Karlszig városának, hiszen én magam is, amikor a Nexus közösségnek a megalakításán gondolkoztam, az abban a közegben alakult ki, amikor én elkerültem Budapestre tanulni, és ott kezdtem el dolgozni, és mennyasszonyommal is, mert ott éljünk életünknek egy jelentős részét. Azonban én nagyon szeretek Karlszigon lenni, Karlszigon élni, és amikor Budapest egyre inkább beszippantott magába, akkor kezdtem el érezni, hogy egyre kevesebbet tudok Karlszigra jönni, és a családomat, meg a barátaimat is egyre kevesebb látom. A családommal való találkozást még meg tudtuk oldani, de nagyon szomorú volt, amikor szembesültem többször azzal a ténnyel, hogy a barátaim nincsenek már Karlszigon, ők is a nagyvárosokban maradtak, vagy ott, ahol éppen tanulnak. És ez a jelentős probléma, itt egész Magyarország szerte, hogy azok az egyetemvárosok, ahol a fiatalok ugye tanulnak, ők általában a hétvégékre is ott maradnak, ott alakul már ki az ő életközösségük, és ezáltal egyre inkább elszakadnak a otthonuktól. És ez nem feltétlenül az ő hibájuk, hanem alapvetően ez egy tendencia, amely bárhol megtalálható az országon belül, de országhatárokon kívül is egyébként, hogy a vidék egyre inkább kicsit elnéptelenedik, és a mi tevékenységünk szeretni ezt a folyamatot kicsi lassítani, és elősegíteni azt, hogy a fiataloknak igenis legyen egy olyan közössége, és egy olyan motivációjuk, ami arra sarkalja, hogy az otthonukban, tehát Karlszigon maradjanak, és mi ezt úgy szeretnénk elérni elsőképpen, hogy egy olyan egyesületet hozunk létre, amely kellő motivációt tud adni számukra, hogy a hétvégére is, vagy akár havonta több alkalommal hazajönnek Karlszigra, hiszen egyfajta képzési folyamatot szeretnénk kialakítani, amely alapvetően már a középiskolás évek alatt felveszi a kapcsolatot a diákokkal, hiszen mi a meglévő oktatási rendszer mellett szeretnénk olyan készségszintű tudást átadni a fiatalok számára, ami alapvetően már a középiskolás éveik alatt, de majd főleg az egyetem utáni időszakban fog számunkra nagyon nagy segítséget nyújtani, például a kokán ilyen maga egy Neptun képzés, hiszen amikor egy középiskolás felkerül az egyetemre, akkor minden egyes eljárást, minden egyes tanulmányi ügyet a Neptun rendszeren keresztül kell intézni. És én is a saját bőrömön tapasztaltam, hogy
ennek a tudásnak a hiánya sokszor egy való első tárgyfelvételhez, vagy akár egy olyan vizsgafelvételt tud jelenteni, ahol a egyik legszigorúbb tanárhoz kerülünk be, és nem biztos, hogy ezáltal a tudásnak megfelelő érdemét is fogjuk kapni. És mi ebben szeretnénk segítséget adni a fiataloknak, hogy már rendelkezzenek azzal a plusz tudással, ami őket már elősegíteti az egyetem alatt, de ahogy említettem, egyetem utáni időszakra is gondolunk, ilyen például egy állásinterjúra való felkészítés, vagy éppen egy önéletrajznak a megírása. Hiszen ezt is szintén saját példámmal tanultam meg, hogy én is, amikor voltam állásinterjún, általában a 4.-5. alkalom volt az, amikor már azt éreztem, hogy kellő önbizalommal, kellő tudással tudok ott lenni, és akkor láttam a munkáltatón, vagy az interjúztató személyén is, hogy szeretné azt, hogy együtt dolgozzunk. És előtte nem nagyon éreztem azt, hogy mi az, ami hiányzik belőlem, mi az, amire igazából szüksége van a munkáltatónak, és mi az, amit nyújtani szokás, vagy kell egy ilyen szituációban. És ott tanultam meg azt is, hogy például egy mai piaci igényeknek megfelelő önéletrajz már nem egy Word dokumentumban készül, hanem más, sokkal kreatívabb lehetőséget biztosító programokon, szoftvereken keresztül, amit akár a zsebünkbe előhúzott mobil készülék által is meg tudunk szerkeszteni, akár a buszon, vagy éppen az utcán sétálva. És szeretnénk egy ilyenfajta életképes és napjainknak megfelelő szaktudást átadni a fiataloknak, ami a kreativitást, illetve azt a fajta közösségi csapatépítő szellemet tudja kialakítani, ami elengedhetetlen, úgy gondoljuk, a mai modern világban. Működésetekről már szóltál. Ez imént elmondtad, hogy mi a cél, hogyan szeretnétek segíteni a fiatalokat, hogyan szeretnétek bekerülni a főiskolákra, egyetemekre, mi az elképzelés? Maga a fő elképzelésünk az onnan indul ki, hogy a alapítóknak egy jelentős része már egyetemista, vagy már befejezte tanulmányait, és mindannyian kapcsolatot tartunk az egyetemeinkkel, volt tanárainkkal, hiszen többek közülünk is tovább folytatták a tanulmányokat, tehát vagy mesterképzésre mentek, vagy szakirányú továbbképzésre, vagy pedig doktori iskolába folytatták tanulmányokat, vagy majd ott fogják tartani a életüknek azt a részét, és mindezek mellett olyan partneri kapcsolatok kialakításán is dolgozunk, és már jelenleg is folyik, ami hozzá fog minket ahhoz segíteni, hogy a karcaki fiatalok kerüljenek az ország bármely részébe, minden egyes egyetemen meg tudjuk találni azokat a kapcsolatokat és lehetőségeket, amik majd biztosítja az ő számukra való könnyebb elhelyezkedést, beilleszkedést, és olyan közösséget tud adni számukra már akár az első naptól is, amely alapvetően meg fogja könnyíteni az ő életüket. Kikkel dolgoztok együtt? Kitől kaptok segítséget, külső segítséget? Jelenleg én magam is tagja vagyok Budapesten egy országos szintű egyesületnek, ez a Fúzió Közösség, ami alapvetően egy hallgatói hálózat magyarországi egyetemek között, és az itt működő diák szervezetnek a munkájának köszönhetően nagyon sok egyetemistához el tudunk jutni, és az egyetemeknek a működésében is részt tudunk venni a szakmai programoknak a szervezésében, a diák és a hallgatóiaknak a megvalósításában és annak a kiterjesztésében. És a hallgatói közösség igazából az, a fúzió közösség, ami tud nekünk segíteni abban, hogy a karcagi fiatalok is el tudják érni azt a fajta egyetemi polgári életet, amit minden egyes felsőoktatásban résztvevő hallgató szeretne. Nagyon sok sikert kívánok mindennek a megvalósításához, és jó munkát! Nagyon szépen köszönjük. Köszönjük szépen, hogy itt láttam. Köszönjük, hogy elfogadtad a meghívásunkat.